Let me read from John 10. Hadd olvassak nektek János 10-ből. And this is verse 17. Ez a 17. vers. It says, therefore my Father loves me because I lay down my life so that I may take it again. Azért szeret engem az Atya, mert én leteszem az életemet, hogy újra felvegyem azt. No one takes it from me, but I lay it down from myself. Senki sem veszi el azt tőlem, hanem én teszem le azt magamtól. I have authority to lay it down, and I have authority to take it again. I have received this commandment from my Father. Van hatalmam letenni, és van hatalmam ismét felvenni azt. Ezt a parancsot kaptam az én atyámtól. Okay, I read it in the beginning because I want to use it. És azért olvastam ezt fel nektek az elején, mert szeretném ezt használni. I was thinking about yesterday during the church service or after church service we've been talking. Tegnap az Isten tisztelet alatt, vagyis után beszélgettünk. And with Agi we actually touched this topic. És Ágival érintettük ezt a témát. And when people are getting disappointed, és azt mondtuk, hogy amikor az emberek csalódnak, and they are getting tired of religion, és belefáradnak a vallásosságba. So interesting that they don't turn to another religion. Nagyon érdekes, hogy nem egy másik valláshoz fordulnak ilyenkor. Usually. Általában, legalábbis. For help, I mean. Mármint segítségért. You know, but they actually escape and they avoid like all forms of religions. Hanem így elmenekülnek, és a vallásnak mindenféle formájától távol tartják magukat. You know, I had a friend. Volt egy barátom. When I still lived in Baku. Amikor még Bakuban laktam. And she used to go to Jehovah's Witnesses. És ez a lánya a Jehova tanúihoz járt korábban. And she got really hurt there. És ott nagyon megsebződött. So after that she didn't want to hear anything about God, about úgyhogy utána semmiképpen nem akart hallani semmit, se Istenről, se semmilyen ilyenről. So it was almost impossible for me to minister to her. Majdnem lehetetlen volt számomra, hogy szolgáljak felé. We've been good friends, but nagyon jó barátok voltunk. Whenever I tried to touch the topic, it was like a huge concrete. De mindig, amikor próbáltam ezt a témát érinteni, akkor egy ilyen nagy fal volt. So people actually avoiding escaping it. Úgyhogy igazából az emberek ilyen esetben menekülnek, kerülik a témát. And they would actually, people would actually agree even to live as a nominal believers. És az emberek még abba is belemennek, hogy ilyen névleges hívők legyenek. As long as it doesn't bother their, you know, lifestyle. Amíg nincs beleszólás az életmódjukba. You know, and I thought like how people can from religious can turn to be humanistic. És arra gondoltam, hogy az emberek a vallásosból átfordulnak ilyen humanistává. And because I think humanism, this is the most fastest growing religion of this world now. És azt gondolom, hogy manapság a humanizmus a mai világnak a leggyorsabban növekedő, úgymond vallása. And humanists believe that man is a final absolute. És ugye a humanizmus az azt jelenti, hogy az ember a végső tekintély. It believes that man is authority for everything. És a humanisták azt hiszik, hogy az ember a tekintély minden szinten, mindenre, mindenben. We can call it religion. Lehet ezt vallásnak is hívni, nevezni. Because as all the religions
Mert ugyanúgy, mint minden más vallásban, it claims to meet all the modern humans' needs. A humanizmus is azt állítja, hogy a modern ember minden szükségét be tudja tölteni. And I thought, just look at our society. És csak hogyha ránézel a társadalmainkra, Look at the world leaders. megnézed a világ vezetőit általánosságba véve. Those people who actually understood the value of political power. Azok az emberek, akik értették a politikai hatalomnak az értékét, They tasted it megízlelték, and now they know how to use it. és most tudják, hogy hogyan kell használni. So interesting that sooner or later, Olyan érdekes, hogy előbb vagy utóbb humanistic leaders ezek a humanista vezetők just would take a role of God in daily life of people. az emberek mindennapi életében átvették Istennek a szerepét. So interesting. Nagyon érdekes. So it's a transition from religion to Tehát igazából egy to átmenet humanism. a vallástól a humanizmusig. Which also becomes a religion, became a religion. És ez is egy ilyen fajta, bizonyos fajta vallássá alakult ez a humanizmus. Actually, if you would look that all this, dictatorship, all this, Ha megnézzük az összes diktátorokat például, or all the totalitarian systems, vagy ezeket a totalitárius rendszereket, they've been developed from God to human. akkor az Istentől visszafele fejlődött az emberig. So it's like it's taking its beginning with God, Tehát először Istennel kezdődik, and then somehow just slips into the being human God. és valahogy így visszacsúszik arra a szintre, ahol az emberből lesz Isten. And I really see that it's developing so strongly. És azt látom, hogy nagyon erősen fejlődik ez. It has all the elements of religion, Tehát a vallás összes összetevője benne van, but just without God. de Isten nincs benne a képben. And people are okay with this. És az embereknek ez rendben van. So the majority of the world kind a of, világnak a nagy része they don't feel a real problem. nem érzi azt, hogy ezzel gond lenne. I mean, until they're kind of don't have really big problems in their life. Amíg el personally. nem jönnek az igazán nagy problémák a személyes életükbe. I don't know if you ever heard about this book, Nem tudom, hogy valaha hallottatok erről a könyvről, Animal Farm. az Állatfarm. This is a George Orwell's book, classical book. George Orwellsnek egy ilyen klasszikus könyve. And in this book, És ebben a könyvben the pigs, ott vannak a malacok, a disznók, they despise the humans. és akik megvetik az embereket. They despise the people who walked on 2 feet. Megvetik az embereket, ugye, mert azok két lábon járnak, And then with time, és aztán idővel those pigs, they learn how to walk on 2 feet. a disznók is megtanulnak két lábon járni. It was painful, Fájdalmas volt, not so practical nem volt nekik annyira for gyakorlati, them, ugye? but they learned how De to walk on 2 megtanultak feet. a disznók két lábon járni. And they started to claim that all the animals are equal. És aztán elkezdték mondani, hogy az összes állat egyenlő. But then later on, De aztán később it appeared észrevették, that some were just born more equal than others. hogy vannak olyan állatok, akik valahogy egyenlőbbnek születnek, mint más állatok. So which actually in every humanistic system is like this. És olyan érdekes, hogy minden ilyen humanista rendszerben ez valahogy így működik. I don't want to go into the politics because I don't want to. Nem akarok belemenni a politikába, mert nem akarok belemenni. But you also experience this. De hát ti is megtapasztaljátok ezt. It's like a democracy. Everybody's the Demokrácia, same persze, way. mindenki Everybody egyforma, have the same mindenkinek rights. ugyanazok a jogai vannak.
But there are those who have more rights De than aztán others. vannak azok, akiknek mégiscsak több joga van valahogy, mint másoknak. How come? Ez hogyan lehetséges? Are we equal or not? Most akkor egyenlők vagyunk, vagy nem vagyunk egyenlők? Yes, we are. Persze, hogy nem. You have rights to say whatever you want. Van jogod arra, hogy mondjad, amit csak szeretnél. Just be ready that you will end up in a prison. Csak ugye állj készen arra, hogyha véletlenül olyat mondasz, akkor bebörtönöznek. But you can say De whatever you want. mondhatod, amit csak szeretnél. I mean, like, this whole thing is just so crazy. De az egész csak egy ilyen nagy őrület. You know, and those pigs, És aztán ezek a disznók so they despise the men. megvetették az embereket. You know, as I said, like, people are despising God. Ahogy mondtam, hogy az emberek is megvetik Isten. But those pigs despised the men, and then they took up the place of man Tehát megvetették az embereket ezek a disznók, de aztán átvették az emberek helyét. in this animal kingdom. Ott ebben az állatkirályságban, ebben a könyvben. So funny. Nagyon érdekes. I mean, it's just such a perfect És azt hiszem, hogy ez egy reflection annyira of egy how ilyen tökéletes visszatükröződése things in the world work. annak, hogy hogyan működnek a dolgok a világban. You know, what it actually speaks about. És ez miről szól? What Miről does it show? beszél? Mit mutat meg nekünk? That man cannot and should not live his life independently. Arról beszél, hogy az embernek nem lenne szabad függetlenül élni az életét. You know, Nem I know kéne. it's like so many times we hear Olyan Day of sokszor Independence. halljuk a függetség napja, You know, let's celebrate it. akkor ünnepeljük ezt meg, Or young people say, hogy a fiatalok it would be azt so mondják, awesome if I would reach this goal to be independent from annyira jó others. I lesz, can do amikor whatever I want. eljutok arra a pontra, hogy mindenkitől független leszek, és azt csinálok majd, amit akarok. So it's just a myth. De igazából ez csak egy mitosz, egy You know, legenda. it's not real. Ez nem valós. I mean, we are not created to be independent. Nem úgy lettünk teremtve, hogy függetlenek legyünk. You know, in the moment when man is disconnected from God, Abban a pillanatban, amikor az ember nincs kapcsolat az embernek Istennel, it gets lost elvesztődik. immediately. Azon nyomban. Then he learns how to act that he is És aztán utána that he's not lost. gyorsan megtanulja, hogy kell azt eljátszani, hogy ő igazából nem elveszett, nincs eltévedve. So he learns some behavior, Tehát megtanul egy bizonyos fajta like viselkedést. those pigs walking on Mint azok two a legs. disznók, ugye megtanultak két lábon járni. Like they don't enjoy it. Nem élvezik, It's not practical. It's nem gyakorlati painful. számukra, fájdalmas, But they learn how to do de it. hát megtanulják, hogy So hogyan kell két human- lábon járni. És az human ember Also ugyanígy willing to learn how to live without God. hajlandóak vagyunk megtanulni, hogy hogyan kell élni Isten It's not nélkül. practical. It's Nem painful. gyakorlati, fájdalmas, crazy. őrület, But we're learning it. de mégis megtanuljuk valahogy. You know, and we're getting so good at this. Annyira jók leszünk ebben, hogy Isten nélkül élünk. So when you tell somebody about God, he's like, I don't need God. I'm okay with him. Amikor valakinek próbálod mondani, vagy próbálsz mesélni Istenről, akkor az embernek az a válasza, hogy hát én jól el vagyok Isten nélkül, nekem nincs szükségem Istenre. Which is not absolutely true. Ami teljes mértékben nem igaz. Because this person actually has suffering in his life and has no answer. Azért, mert az ember szenved az életébe, és nincs rá válasza. But he learned how to walk on those 2 feet. Csak megtanult két lábon járni. That's it. Ennyi. You know, and then he you know, behaves like. És akkor úgy I'm sorry. viselkedik, The hogy pigs start to behave like human. tudod, mint a malacok, amikor elkezdenek emberként viselkedni. You know, but like I think like without an authority, De azt gondolom, hogy tekintély nélkül, without a spiritual authority, szellemi tekintély nélkül, you know, every individual is lost like this little dumb lamb, mindenki elveszett, mint egy ilyen ostoba kis bárány. and becomes a victim. És áldozat lesz belőle. You know, in no time, so fast. Secperc alatt. Nagyon gyorsan. You know, and then I thought about wolves. És aztán a farkasokon gondolkodtam. They don't care about hurting or not hurting. A farkasokat nem érdekli, hogy fáj vagy nem fáj, You know, they care about eating them. hanem csak az érdekli őket, hogy fölzabálják a bárányokat.
So this is the world system. Tehát így működik a világrendszer. The world system doesn't care for you. Tehát a világrendszer nem törődik veled. What do you feel? Mit Do you érzel? suffer? Szenvedsz-e? What's your inner pain? Mi a belső fájdalmad? The world system wants to eat you. A világrendszer csak föl akar zabálni téged. You're just like a good juicy hamburger. Olyan vagy neki, mint egy ilyen jó, szaftos hamburger. You know, that's it. Ennyi. So don't expect from the world system Úgyhogy something ne várj olyasmit a világrendszertől, that only God is amit able csak to is give you. Isten képes megadni neked. You know, only He is able to give you. I mean, like, Csak Isten képes megadni neked. doesn't matter how great it looks like. Nem számít, hogy mennyire jól néz ki a világ. It's all fake. Csak mű vagy. It's all fake. Kamu. You know, it's like it's not real. Nem valós. Has nothing to do with reality. És semmi köze nincs a valósághoz. It's just learned behavior. Ezek csak ilyen tanult How viselkedések. to live without God, how to survive without God. Megtanulni azt, hogy hogyan élt túl Isten nélkül, és hogyan élj Isten nélkül. So interesting that Jesus, for example, És nagyon érdekes, hogy Jézus maga például, you know, he had no problems recognizing that like a need of this civil government. nem ütközött neki problémába az, hogy elismerje annak a szükségességét, hogy legyen egy ilyen civil vezetése az országnak. You know, he said, Kormánya. "Give to Caesar which is Caesar's." Ő azt mondta, hogy adjátok meg a császárnak azt, ami a császáré. You know, and give to God what is És God's. aztán adjátok meg Istennek, ami meg Istené. This is Matthew 22:21. Máté 22-21-ben. And I thought about this, És ezen gondolkodtam, that Jesus was not killed by ungodly government. hogy Jézus nem az istentelen kormány ölte meg. That's not true. Ez nem igaz. You know, he wasn't killed by the government. Nem a kormány ölte meg. And he was not killed by accident. És nem véletlenül halt meg, He gave his life. hanem az életét adta. He lived in this world, Ebbe a világba élt, but was not of this world. de nem a világból való volt ő. I mean, we are living in a human society, Úgy értem, hogy humanistic society, mi egy ilyen humanista társadalomban élünk, and it's getting stronger and és stronger. egyre erősebb lesz ez körülöttünk. But we are not part of it. We De don't mi nem belong vagyunk there. része ennek, nem tartozunk oda. Let me read this verse again. Hadd olvassam el még egyszer ezt a verset. John 10:17. János 10:17. That's why my Father loves me, Azért szeret engem az Atya, because I lay down my life so that I might take it again. mert én leteszem az életemet, hogy újra felvegyem azt. So it means like, Tehát azt jelenti, you know, he knows what he's doing. hogy pontosan tudta Jézus, hogy mit csinál. Living in this world, Itt élt ebben a he had világban, a clear purpose. és tiszta volt a cél számára, What he's doing hogy here. tudta, hogy mit csinál. He was not lost Nem volt elveszett, because he wasn't depending on people, mert nem az emberektől függött, you know, but he was connected to his Father. hanem volt egy kapcsolata az Atyával. That's why he knew what's going on in his life. És ezért volt az, hogy pontosan tudta, hogy mi történik az életében. He knew that he will suffer. Tudta, hogy szenvedni fog, He knew that it will be really bad and really crazy. tudta, hogy nagyon-nagyon kemény lesz, meg But rossz. but he said, like, this is what I'm gonna do, De azt mondta mégis, hogy ezt fogom tenni. because there's a noble, you know, purpose. Mert van ennek egy célja. And then he says És aztán azt mondja, in verse 18, and 18. that's amazing vers, és ez actually. elképesztő. No one takes this life from me. Senki nem veszi el az életemet tőlem. So I'm not complaining. Tehát nem panaszkodok, You know, I'm not saying nem azt mondom, that everybody's bad hogy mindenki rossz, and I'm just, you know, victim. és én meg egy áldozat vagyok. You know, I'm suffering, Szenvedek, and you know others don't care. és mások nem törődnek ezzel, You know, it's like, but he said, like, hanem azt mondta, no one takes this life from senki sem me, veszi el, but I lay it down for myself. hanem én leteszem magamnak. Én magam teszem le. You know how much it means for us as believers? Tudjátok, hogy milyen sokat jelent ez számunkra, hívők számára? Because this is example, Mert ez a mi példánk. and we can live life like this. És mi is tudjuk élni az életet így. No one
took my life from me. Senki nem vette el tőlem az életemet. And people, some religious people És vannak olyan vallásos emberek, who are hurt akik by religion system. akik lesérültek a And vallási they turn rendszerben. away from God. They don't want to do anything with Elfordulnak God. Istentől, és nem akarják, hogy semmilyen közük legyen Istenhez. They have the spirit of being a victim. És ott van bennük ez a szellemiség, hogy ők áldozatok. It's like they took it from me. Elvették tőlem. I wasted my time. Fecséreltem az időmet. There was a guy whom I studied in Bible school with in Baku. Volt egy fiú, akivel együtt tanultam a Bakuban a bibliaiskolában. Then he disappeared from church, from Bible school. Aztán eltűnt bibliaiskolából, eltűnt a gyülekezetből. A couple of years later, I'm meeting him on the streets. Pár évvel később találkoztam vele az utcán. And he was so negative about God, about everything. Annyira ilyen negatív volt Istennel kapcsolatban, meg úgy egyáltalán mindennel kapcsolatban. And look at this, what he says. És figyelj, mit mond. He says, Azt mondta, being in Bible school, az, hogy én bibliaiskolába jártam, I wasted time. az igazából egy elfecsérelt idő volt. And I was like kind of, really? Mondom neki, tényleg? How come? Hát ez hogyan lehetséges? And like it was just, empty, it was in vain and stuff. Üres volt, meg hiába való volt And I az said, egész. but when you've been there, you've been enjoying it, and De you saw mondom the meaning of neki, it. amikor ott voltál, akkor élvezted, és láttad az értelmét, hogy miért csinálod. What happened to you? Mi történt veled? God disconnected. Igazából from God. elveszítette a kapcsolatot Istentől, elszakadt. And now he says, És most azt mondja, oh, my life was taken from me. hogy az életemet elvették tőlem. Jesus says here, Jézus itt azt mondja, no one takes my senki life. sem veszi el az életemet. I lay down Én from teszem le myself. magamtól. So this is a believer's way of thinking. És így gondolkodik egy hívő. No one takes my life. Senki nem veszi el az életemet. Maybe years after there will be somebody who's listening to. Lehet, hogy sok évvel később lesz valaki majd, aki hallgatja, és azt mondod, oh, Pastor Kende took my life. ó, Pásztor Kende elvette tőlem az életemet. He washed my brain. Kimosta az agyamat. With his preaching, A teaching. prédikálásával, meg a tanításával, Church a took my gyülekezet life. elvette tőlem az I életemet. wasted my... Elfecséreltem ezeket az éveket. It's not true, Nem igaz. but it means De az azt jelenti, that you will be in a different system then. hogy akkor, ha ezt mondod, egy másik rendszer része leszel. You would be in a human God system. Ebbe az ember-Isten rendszerbe leszel. And you will think És that azt everything is fogod okay with gondolni, you. hogy minden rendben van veled. But it's good if we will think today De az nagyon jó, hogyha mai napon át tudjuk gondolni, and we would rethink, reevaluate things in ourselves és újra értékelni a dolgokat saját magunkba. and decide. És újra eldönteni, Now, as you are part of the church, ahogy most itt vagy a gyülekezet részeként, as you are studying maybe in Bible ahogy school, bibliaiskolába vagy mondjuk, as you are doing some ministry, ahogy szolgálsz valamit, what actually happens to you? mi történik veled? Is it you doing Ezt most te csinálod, or somebody is doing it to you? vagy valaki csináltatja ezt veled? Are you connected to God? Te Istennel össze vagy kapcsolódva, van kapcsolatod, or you're just living a religious vagy type of igazából life? csak egy ilyen vallásos rendszer életet And you élsz. do that, others also do. És csinálod azt, amit mondjuk mások is csinálnak. But you have no idea why. De fogalmad sincs, hogy miért csinálod konkrétan, amit csinálsz. But just behaving like others. Csak hát úgy viselkedsz, mint mások, ugye? And Jesus said, I have authority És Jézus azt mondta, hogy nekem van to lay hatalmam down. letenni az I have authority életemet, to take it again. és van hatalmam ismét felvenni azt. You know what? You have authority. Tudod mit? Van tekintélyed. You can lay down your life. Le tudod tenni az életedet? You can take it. Fel tudod You have tenni. authority. Tehát megvan ez a You tekintélyed. have free volition. Van szabad akaratod. You just have to decide. Úgyhogy igazából csak döntened kell, What is the hogy most mit important szeretnél, thing in hogy your mi a life? legfontosabb a te életedben, And what is the secondary? és mi az, ami másodlagos az életedben. It's actually, it's awesome. És ez igazából nagyon csodálatos dolog, Jesus was not killed hogy Jézus by anybody else.
Jézus nem megölték bárki más. It looked like Úgy nézett ki kívülről, soldiers there, Roman ugye soldiers. ott vannak a romai katonák, There's a situation with a betrayal, és aztán whatever. ott van, elárulják ez a helyzet, amiben benne volt. But at the final account, you understand that he De himself gave his végső life. soron ezt kell, hogy értsük, hogy ő adta oda az életét. And he showed És megmutatta nekünk again and ezzel, again újra és újra, how believers should trust God hogy egy hívőnek hogyan kell Istenbe bízni. for God's supernatural help. Azzal kapcsolatban, hogy Isten természet feletti módon segíti a hívőt. Jesus showed that believers can be spiritual Tehát Jézus megmutatta azt, hogy egy hívő lehet szellemi, and at the same time fulfill all the civil duties. és ugyanakkor az összes civil feladatát betölti. But fulfilling civil duties, De úgy tölti be ezeket a civil feladatokat, he didn't become a part of this world, hogy nem lesz része a világrendszernek, but stayed the part of the kingdom of God. hanem Isten királyságának az oldalán maradt. We're visitors here. Mi itt látogatók vagyunk ebben a világban. Don't change the status. Úgyhogy ne változtass a státuszon. Stay visitor Úgyhogy maradj látogató. until the last breath of Az yours. életed utolsó leheleteig. You belong to God. Istenhez You tartozol, don't belong to any system semmilyen más that rendszerhez, this changing world can, create. amit ez a változó világ létre tud hozni. Okay. Jó? So hope you're good. You're doing good, Remélem, hogy jól vagytok. and hope that God will really teach you something important through this. És remélem, hogy Isten valami fontosat tanított nekünk ma, And it may help you ami segít esetleg maybe one day, egy nap. maybe today, Lehet ma, maybe tomorrow. de az is lehet, hogy holnap. So God bless all of us, Hogy Isten áldjon mindnyájunkat, and see you soon. nem sokára találkozunk.